a pokolban vén mocsok. Tán arra számítottál, hogy könnyű lesz? Nem akárkivel harcoltál, hanem az egész shinobi világ egyik legjobb ninjájával. Bár álltad a sarat. 2-vel kevesebbel kell elbánnunk. Pofa be! Meg ne halljam még egyszer ezt a lekezelő hangnemet. Vagy megöljelek. Bocsánat. Nem akartam tiszteletlen lenni. A falut ugyan nem tudtuk megsemmisíteni, de a másik, a fontosabb célt végül elértük. Uchiha Sasukét. Ő megvan. Nem szökik el a hálódból. Igen, csak a 2 karommal és a teljes jutsu arszenálommal fizettem érte. Ha sikerült volna annak idején Uchiha Itachit megszereznem magamnak, most nem tartanék itt. De érte kárbánkodnom, az az álmom meghalt. Itachi sokkal erősebb, mint én vagyok. Emiatt hagytam ott a szervezetet is.